szólsz a politikához? Kb. Úgy ilyen hangja van, amikor ellátom most idő. Fenért a 4 kapuszákból. Botokat mutatsz egy jelzőt. Ja. Milyen botot? Fidesz meg Holiday. Nem kell. Miért nem? Te erősebbet szívsz. Most keménynek érzed magad, de erősebbet szívsz. Mikor? Mikor? Haha. Meg a bort. Leszel majd mesenek? Te badin vagy simán? Akkor majd Mi a faszél veszi el fel? örüljél, ezt kell örökíteni. Ki tudja, már lehet hónap megdög lesz, azt legyen valami emlék is róla. Holnap mindenki megkérdezik úgy. Miért? Nem megkérdezik. Ha miért? Nem mert így van. Az ma van. Te hülye. Boldog szülnapot. Milyen szalát, akinek tényleg ma van? Szülnapja. Igazuk. Utánozni a szart. Kis szarcsapatkot, nem bírok volna. Megvan az első döntetlened. Mennyit kell még játszani? Még van egy. Utána tovább jutunk, utána meg együtt jövünk, nem? Mikor hozzuk a Martin? Na, ennyire sietni. Úgy berakadtunk volna fagyóba egy kis jégkockákat. Úgyse fagyott volna meg olyan. De hogy? Komolyan elfáztam ettől a szóval. Kurva jó volt az igaz. Kurva jó volt az igaz. Milyen próbál? Te ittál? Kívül. Mit? A sült. Összesen. Mennyi sört mondtad? Megint túlzásokba esettél. Most így költői túlzás. Van ez így. Én is szívok már kicsit erősebb.